Sziasztok! Én vagyok Haver 01. Ott pedig Haver 02. Csövi! Itt pedig Vodka a kamerás. Igen. Na szóval, itt lemegyek. Sziasztok! Na szóval, én is lemegyek. Megkerüljük ezt az egész épületet. Igen. És visszajövök fel. Ám azonban jön egy rohadt kocsi. Ám Haver 2 is ugyanezt csinálja meg utána, ő egy jóval nagyobb kerékpárral, és Széncsöpel Magnummal. Én egy jóval frissebben, és Széncsöpel balon. Igen, ezt látjuk. Na szóval, kezdtem. Engem csak addig fogtok látni, amíg az épületig eljutok. Utána a kamera visszatér Haver 02-re. Igen. És miután Haver 02 lement, utána én fel fogok itt jönni ezen a meredek lejtőn, amit mindjárt Vodka megmutat. Látják, milyen mély? Na, Haver 01. mehet! Menjen! Menjen! Hasíts bele! Haver 01, megy! Menj! Vodka, vissza Haver 01. 1, 2, 3. Goodbye. Jön Haver 02. Indul Haver 2. Mehet! Goodbye. Ciao. Ott jön Haver 01. Hasíts! Mint az állat, úgy jön! És itt feljött! Haver 01 vagyok, sziasztok! És mit mondanál erről a teljes... Ez a bicikli! Jön Haver 2! Jön Haver 2! Mit mondanál erről a teljesítményről? Haver 02-nek a kamera. Na szóval. Ja, ő nagyon gyorsan jön. Haver 01-re vissza a kamera. Na szóval. Ezzel a szép Széncsöpel Magnummal és Széncsöpel balanszal nagyon szépen teljesítettünk. Ugyanis ez egy olyan meredek lejtő, amit felsétálni lehetetlen. Ezt tanúsítja az egyik ember. Másszunk el. És ezt a kamerával nem tudok felmászni. Jaj! Bazd meg! Ó, kurva! És a kamerát visszaadják Vodkának. És Haver 02? Mit mondaná erről? Hát, mondhatjuk azt is, hogy nehéz volt, de hát mi gyakorlott profi előadók vagyunk. Előadó művész. Bocsánat, előadó művészek. Na szóval mondhatnám, Szóval mi nem ejtünk hibákat. Szóval mondhatnám, hogy a kanyarba elbasztuk enyhén. Ugyanis én majdnem De elcsaptam nem a basszuk kanyarba. el. De nem basszuk el? Bye És bye, ez a mai csatornánk, szevasztok! bye bye a következő csatornán. Üdv a Youtube-on. Viszlát! Sziasztok!